Szeretettel köszöntelek, kedves Kós csillagjegyszülötte, az év utolsó hónapja, december havi csillagjegyek közvetítésén. Kovács Judit vagyok, mentálhigiénés szakember, pszichodráma és hospice terapeuta, és 23. éve segítem a hozzám fordulókat Szent Mihály arkangyal üzenetei átadásával. Kérdezzük meg, hogy decemberben kik lesznek azok az arkangyalok, és melyik életterületet jelzik nálatok aktívnak, illetve miben, melyik életterületen tudnak segíteni. Köszönöm szépen a türelmet. A 3 alsó rendszer 3 életterületet jelez, a felső pedig összefoglalja, hogy mi az, amivel legintenzívebben dolgozhattok. Fantasztikus, jó hír, szerencsekerék, átalakulás, változás, szerencsés fordulat, új kezdet, ami az életetek minden területére vonatkozik. Tehát ez egy erőteljes, mind a föld, víz, levegő, tűz elemekre vonatkozik. Tehát mindaz, amire idáig azt érezted, hogy megállt, nem megy, erőlködtél, de bárhogyan indítottad, vagy próbáltad azt a helyzetet megoldani, olyan, mintha a tiltó lámpa vagy a sorompó most egyszerűen kinyílik, és nagyon intenzíven, neked kedvező fordulattal lép be az életedbe. Elképesztő jó anyagi bőség hullám áradata is jön ezzel az üzenettel. Tehát Szent Mihály arkangyal, ugye tudjuk, régóta beszélek róla, hogy a 21. század vezető arkangyala, aki ezt a mostani szellemi átalakulást, amelyikben éljük az életünket, tehát ez most történik, mi vagyunk ennek minden nap a részesei, és tudunk arról beszélni, hogy ami mostanában történik, az évekkel ezelőtt, évtizedekkel ezelőtt nem volt jellemző az emberiség életébe. Tehát legyünk tudatában annak, hogy milyen horderejű, hatalmas nagy változásban vagyunk jelen, és valójában ez az új szellemiség, amiről beszél az égi üzenet, egy új szellemi érzékszervnek a kialakulása, tehát a láthatatlan világgal, Szent Mihály arkangyallal való kapcsolatnak a megerősítésére, közös munkára hív, amikor ő van jelen az életünkben, nem csak a fizikai síkon végezhetünk feladatokat, hanem mindaz, ami az élettervünkben szellemi üzenet, szellemi feladatként megjelenik, ez most aktiválódik nálatok. Nagyon fontos. Tehát valami befejeződött, valami megállt, ezt fontos tudni, hogy mi, és elindul egy neked kedvező szerencsés fordulat. Ebben a fordulatban a hold erőterével Haniel arkangyal azt jelzi, azt az üzenetet hozza, hogy minden pillanatban kapcsolatban állnak veled a téged világba bocsátó égi hatalmak, akik azt mondják, hogy gyere, segítünk. Küldünk álomüzenetet, megérzéseket, ráérzéseket, és ki tudja, hogy még hány különös módon próbálják felhívni a figyelmet. Most már azt tudom mondani, hogy felírják az égre az üzeneteket. Nem régen jöttem haza egy csodálatos, szakrális angyalszolgálatról, Medjugorjéből, és képzeljétek el, hogy a hazafelé vezető úton 7 darab szivárvánnyal segítették, küldték az üzenetet. Tehát nagyon kérlek, legyetek figyelmesek,
nézetek körül, érzékeljétek az angyaljeleket, mert nagyon erőteljes vezettetésben van részetek. Az, hogy ez most médiumi nyitány, vagy az életednek egy új nyitánya, ez párhuzamosan fut egymás mellett, és Haniel arkangyal például abban is segít, hogy mindez az új, ami elindul itt decemberben, egyszerűen behozza, behívja, vele együtt kidolgozhatod mindazt a színpadot, színteret, életteret, amiben azt az új valamit meg tudod valósítani. Ahhoz, hogy mindez működjön, és te is jól érezd magad, az egyensúly információjával jön Zadkiel arkangyal, aki azt mondja, hogy most ne siess, ne kapkodj. Minden egyes megfontolásodat, minden elgondolásodat kérlek szépen, hogy belső egyensúlyból hozd, és próbáld megnézni, hogy kik azok, akik segítőid lehetnek. Nem azért, mert segítségre van szükséged, hanem talán te vagy most az, aki információddal, a békéddel, az egyensúlyoddal, a nem kapkodásoddal másoknak iránytűi, iránymutatója lehetsz. Az összefoglaló rendszeretek Remete lapjával, Remete információval Raziel arkangyalon keresztül működik, ami belső munkára, meditációra, lecsendesedésre hívja a figyelmeteket rá. Tudjuk, hogy december végre amúgy is a várakozás, az advent időszaka, és ebben a csodálatos, visszapuhuló, lecsendesülő, minden nappal a fény születésére készülő időszakban kifejezetten nagyon mély önismereti munkára van lehetőség. Hogy most imádkozol, meditálsz, vagy éppen szakrális szertartásokat végzel, vagy templomba mész, ez teljesen rád bízott, hiszen te tudod, hogy mi az, ami az élet tervedbe, életprogramodba, napi feladatodba belefér, de kifejezett kérés, hogy december, ez a visszapuhuló, de hatalmas, nagy, intenzív, kedvező átalakulást hozó időszaka az életednek. Gyönyörű, nagyon szép, homogén, egységes fény energiákat kaptok, úgyhogy drága Kos csillagjegy szülöttei, nagyon köszönöm, hogy meghallgattátok az üzenetet, és akkor mondok még néhány eseményt decemberre, ami kifejezetten már most november utolsó hetében, tehát november 27-től intenzív ima meditáció kérés, minden nap a fényerők győzelméért kéri Szent Mihály arkangyal, hogy lépjünk vele kapcsolatba. Én minden este 8 órától fél órán keresztül közös imát fogok szervezni. Ezt a napi Facebook posztokban írom, kérlek, olvassátok, éteri meditáció lesz, tehát fontos, hogy most mi álljunk ki azért, hogy a fény mellett vagyunk, és támogassuk az imánkkal, meditációnkkal a fényerők győzelmét, hogy december 3-án megszülessen a fény, meggyújtjuk az első adventi gyertyát. Pont erre a hétvégére tette Szent Mihály arkangyal az angyalkurzus második részét, akikre azokat az angyalkákat várom és hívom, akikkel az Angyal egy kurzust már elvégeztük. Folytatjuk új holddal az év teremtő folyamatát, ez 12-én lesz, és másnap pedig a gyermekekért fogunk imádkozni. Készülünk nagyon erőteljesen a fény születésére,
Tehát ebben a hónapban, illetve ebben az évben, december 22-ére esik a téli napforduló. Tudjuk, hogy ezen az éjszakán a leghosszabb a sötétség, és a legrövidebb a nappal, de innentől kezdve minden nappal növekedik a fény, és érünk el Szentestéhez. Ezen az éjszakán, ezen az estén hirdetek és hívlak benneteket 14 napos szent éj meditációra. Az előző hónapi üzenetekben pontosan elmondtam, hogy mi ez, kérlek hallgassátok meg, illetve a Facebook posztban lehet majd elolvasni. Beleholdal 27-én az év terheit tudjuk letenni, hogy minél könnyedebben tudjuk aztán az új évet fogadni. Szeretettel hívlak, várlak benneteket a 14 napos meditációra, és ugye tudjátok, hogy 31-én szilveszter éjszakáján én minden évben az évre jellemző angyali üzeneteket fogadom, tehát ezen az éjszakán is ezt fogom tenni, és hamarosan a Facebook oldalon, illetve a különböző csatornákon olvashatjátok. Várlak benneteket, különösen a 40 év körülieket, a 10 perces térítésmentes konzultációs lehetőségére, mert nagyon erőteljes felismerések, rálátások, megismerések, megkönnyebbülések születnek egy-egy ilyen angyali közvetítés mentén. Nagyon köszönöm, hogy meghallgattátok a decemberi üzenetet. Én áldott, gyönyörű, szeretetteljes és főleg békés karácsonyi ünnepeket kívánok. Sziasztok! Szeretettel köszöntelek, kedves oroszlán csillagjegyszülöttel a december havi csillagjegyek közvetítésén. Kovács Judit vagyok, mentálhigiénés szakember, pszichodráma és hospice terapeuta, és 23. éve segítem a hozzám fordulókat Szent Mihály arkangyal üzenetei átadásával. Elérkezett az év utolsó hónapja, nézzük meg, kik lesznek azok az arkangyalok, és melyik életteret fogják jelezni, amit ebben a hónapban velük együtt átélhettek. Köszönöm szépen a türelmeteket. Itt van a 4 gyönyörű terület. A 3 azt az életterületet jelzi, amivel dolgozhatsz. A 4. pedig összefoglalja azt az erőteret, ami az egész hónapnak az energiáját adhatja. A csillaglapja Jofiel arkangyal rögtön azt jelzi, hogy teremthetsz, alkothatsz, létrehozhatsz, megvalósíthatsz, éjjel-nappal dolgozhatsz, de ez most pozitív értelemben, hiszen látjuk, hogy a csillag, illetve tudjuk, hogy a csillag az éjszaka jön fel az égre, tehát mind a nappali, mind az éjszakai folyamataitok áldottak, teremtő, alkotó üzemmódban dolgoztok. Boldog idők jönnek, jó idők jönnek, egy olyan szerencsés, kedvező energia hullámban vagytok, amikor elkészíthetitek a jövő év terveit, vágyait, megvalósulásait, és minden olyan folyamat, ami éltet, erőt ad, táplál, az most itt van. Erő, Ariel arkangyallal. Ti tudjátok magatokról, hogy nagyon sok erőtök van. Itt belső erőről és külső helytállásról ő egyaránt beszél. Tehát sok dolog, sok feladat strukturálni, szervezni, illeszteni, létrehozni, jelen lenni kell. Itt kifejezett kérés, hogy nehogy
szorongjatok az ünnepi sokadalom feladataiba, tennivalóiba, tehát amikor itt sodró lendületben vagytok, és fontos megítélni valamit, akkor inkább lépjetek vissza 3 vagy 4, nehogy keményen ítéljetek, vagy beszóljatok, vagy valakit csak a leterheltség miatt, leterheltségből adódó stressz miatt bántsatok meg. Az álmodozó Metatron arkangyal is a cselekvő energiát mondja, jeleníti, hiszen kifejezetten álomszerű tervek, vágyak megvalósulásának van itt a lehetősége. A holdlapjával Haniel arkangyal azt jelzi, hogy minden pillanatban égi segítséget kaptok. Tehát egy percig ne gondoljátok, hogyha nehéz vagy sűrű, vagy a feladatok jönnek egymás után. Az egyiket még meg sem oldottad, de már itt van a másik, hogy nem kaptok égi segítséget vagy vezettetést. Haniel idáig majdnem minden csillagjegyben itt van, tehát az felerősödik az intuitív, az égi vezettetés, a megérzés, a beleérzés, az álomüzenetek, vagy valaki éppen arról beszél, amire szükséged van. Mindaz az új, ami most készülőben van, itt álomszinten vagy tervszinten, mellette itt van az erő, és azt jelzi Haniel arkangyal, hogy ő már elkezdte ennek az új élettérnek a színpadának, a színterének a berendezését, már elkezdődött a díszletek elkészítése. Drága oroszlán csillagjegy, erőteljes, lendületes hónapotok van, tehát ezért is nagyon fontos, hogy készüljetek a fény születésére. Tudjatok néha lepihenni, időt szakítani, és az adventi készülődés nem csak fizikai terhet jelent, hanem lelki ráhangolódásra, imára, meditációra, és adtok időt magatoknak. Köszönöm, hogy elmondhattam az üzenetet, de decemberről még szeretnék beszélni, illetve a decemberbe bevezető november utolsó hónap hetéről, amikor is 27-től felerősödik a fény és a nem fény erők közötti küzdelem. Minden nap este 8 órától fél órán keresztül éteri imát hirdetek, azoknak az angyalkáknak a jelenlétét, éteri kapcsolódását várom, akik már ki tudják mondani, hogy a fény győzelmét szolgálják, a fénynek szurkolnak, és képesek ezért imádkozni is. A napi Facebook posztokban fogjátok olvasni. És így érkezünk meg annak a hétnek a hétvégéjén az adventi gyertya meggyújtásához, tehát megszületik a fény, és ez ezért fontos, hogy ebben az évben is, minden nehezítettség mentén is a fényerők győzzenek. Erre a hétvégére tette Szent Mihály arkangyal az Angyal 2 kurzust, ahol azokat az angyalkákat várom, akik az Angyal 1-et már elvégezték. Folytatjuk a gyermekekért imát, és az új holdnál az új dolgok teremtését, 27-én a teleholdnál pedig az év nehezítettségét, terheinek a letételét tudjuk megtenni. Folyamatosan egész hónapban a fény megszületésére készülünk. A teljes fordulatot a téli napforduló hozza. Ez most december 22-ére esik, és ezen az éjszakán a leghosszabb a sötétség és legrövidebb a nappal, viszont onnantól kezdve minden nappal egyre hosszabb
a világosság, és így jutunk el 24-éhez, a Szent Éjszakához. Ezen az éjszakán, ezen az estén a 14 napos meditációra hívom, várom azokat az angyalkákat, akik már szellemi úton járnak, fejlődni szeretnének, föl tudják venni, megértik, elfogadják, hogy ennek a 14 szent éjszakának milyen erőteljes, sorsfordító, szellemi úton vívő, megtartó, feljebb jutó erőtere van. A múlt havi csillagjegy üzenetekben erről részletesen beszéltem, és hamarosan a Facebook posztot is fogjátok látni. Így jutunk el aztán 31-én az év utolsó napjához. Tudjátok rólam, hogy ezen az éjszakán Szent Mihály arkangyal következő évre vonatkozó előrejelzését, iránymutatását fogadom, amit pár nappal később szöveg és hanganyag formában a különböző média felületeken hallhattok, illetve olvashattok. Továbbra is ebben a hónapban is ajánlom 10 perces térítésmentes konzultáció lehetőségét mindazoknak, akikkel még nem beszéltem, hiszen sorsfordító időkben élünk, sorsfordító, hogy minél korábban kapjatok magatokról információt, iránymutatást, akár a fizikai életteretekkel kapcsolatban, vagy éppen a szellemi küldetésetekkel kapcsolatban. Köszönöm, hogy a génkulcsokkal dolgoztok, ezt továbbra is kínálom minden kedves angyalkának. Köszönöm szépen, hogy elmondhattam a december havi üzeneteket. A Jóisten hite, az angyalok kísérő, oltalmazó szeretete legyen veletek. Áldott, békés, boldog, egészséges, szeretetben megélt karácsonyi ünnepeket kívánok. Sziasztok! Szeretettel köszöntelek, kedves Nyilas csillagjegy hallgatói! A december havi csillagjegyek közvetítésén Kovács Judit vagyok, mentálhigiénés szakember, pszichodráma és hospice terapeuta, és 23. éves segítem a hozzám fordulókat Szent Mihály arkangyal üzenetei átadásával. Kérdezzük meg, hogy az év utolsó hónapjában kik lesznek azok az arkangyalok, akik segítik a fejlődéseteket. Köszönöm szépen! A 3 terület, ez nagyon izgalmasan alakul, mert a 4. pedig az az összefoglaló energia, ami az egész hónapot szinte átöleli és vezeti. A nyilas csillagjegyre az álmodozás, a tervezés, a szervezés, a belső folyamatok megérlelése jellemző. Tehát egyrészt álmodtok, vágyakoztok, terveztek, de ugyanakkor itt van a megvalósulás, a cselekvés ideje is. Nagyon-nagyon sok jó lehetőség áramlik be hozzátok, tehát kérjétek Metatron arkangyal áldott segítségét, hogy a sok-sok jó lehetőség közül ki tudjátok választani, hogy mi az első, amivel kezdetek, de érdemes egy toplistát is összeállítani, hogy mindenre maradjon időtök és energiátok. Egységlapja Sandalphon arkangyal csak nálatok van, tehát ti vagytok az első csillagjegy, akinél ő megjelenik, tehát egy erőteljes belső munkára hív benneteket. Egy választó vízhez érkeztetek, tehát van az életetek
3 évvel ezelőtti időszaka, és van az azt követő időszak. Kérdezi és kérése, vagy iránymutatás, hogy nézzétek meg, hogy milyen olyan eszközök, módszerek, téves képzetek, elavult tanítások vannak a szellemiségetekben, a gondolataitokban, amelyekről már most látszódik, hogy korábban segített, de ebben az elmúlt 3 évben már nem segíti az életeteket, sőt, kifejezetten hátráltat. Itt egy újragondolásról, ha lehet azt mondani, a szerszámos ládátok felfrissítéséről, aktualizálásáról van szó. Érdemes szellemi úton járni, megtalálni, hogy mi a te küldetésed, mi az a módszer, szellemi tanítás, ami mellett azt mondod, hogy az életed nagy kérdéseire válaszokat kapsz. December nálatok egy ilyen jellegű, erőteljes fejlődést hozó hónap. Szívesen ajánlom a 10 perces térítésmentes konzultációkat mindenkinek, akikkel még eddig nem beszéltem, hiszen itt a fizikai sík és a szellemi síkú rendcsinálásra kaptok lehetőséget. Ugyanis a császárlapja, a Szent Mihály arkangyal egy közös munkára hív. Mielőtt leszülettetek volna vele, egész bizonyosan egy szerződést kötöttetek, ami azt tartalmazza, hogy amikor ő van uralmon, akkor ebben a nagy szellemi átalakulásban, az új szellemi evolúció kialakulásában vettek részt. Tehát itt ő nem csak a fizikai síkú mindennapi tevékenységek végzésére inspirál, hanem az, hogy ebbe hogyan tudjátok az ő információit, sugallatait, vagy más szellemi tanításokat megmutatni. Hiszen a szellemi tanítások akkor segítenek, amikor a mindennapi életedbe beépül, és a mindennapi cselekedeteid, gondolataid, emberi kapcsolataidat hatják át ezek a nagyon magas, intelligens szellemi impulzusok. Miközben a hónapot éled, és ezzel a sok-sok feladattal, leterheltséggel, amit egyébként a hónap hoz, új én-részek kezdenek kialakulni benned, új folyamatokra rátsz rá, új ismeretekkel kerülhetsz kapcsolatba, és miközben ez a sok-sok új bejön az életedbe, a főpapnő lapjával, Haniel arkangyal folyamatosan küld inspiráló égi üzeneteket. Kifejezetten a női én rész szólítódik meg, bár férfi testben élsz, vagy női testben élsz, ugye mind a két nemnek van női és férfi oldala, de nálatok azok az én részek szólítódnak meg, amivel vagy nem mersz szembenézni, vagy titkolod, vagy mindent elkövetsz azért, hogy arról senki ne tudjon. Itt nem arról van szó, hogy most ki kell állni az utcára, és ki kell kiabálni, hogy emberek, ide figyeljetek, ezt meg ezt csináltam, hanem most az égi erők abban segítenek, hogy találj olyan szellemi csoportokat, segítőket, akár egyéni vagy csoportos, terápiást, önismereti programokat, ahol te magad dolgozhatod fel mindazt, amit idáig megpróbáltál, amiről megpróbáltál nem tudomást venni. A sodró lendületű hónap ugyanakkor türelemre és várakozásra hívó hónap, hiszen az adventi időszak kifejezetten nagyon sokat ad, és megteremti a lehetőséget, hogy mindenkiben gyulladjon fel a belső fény, a belső láng,
hogy őszintén és szívből tudjuk kimondani, hogy a fényerőket szolgáljuk, a fény útját járjuk. Köszönöm, hogy elmondhattam a decemberi üzeneteket, és akkor maradjunk itt, hogy kimondjuk, hogy fény útját járjuk, mert november 27-e, ami már átvezet decemberre, egy erőteljes, sodró lendületű hét, ahol a fényerők kérnek támogatást. Minden este 8 órától, fél órán keresztül éteri imára hívom azokat, akik őszintén tisztán ki tudják mondani, hogy a fény mellett állnak, a fény győzelméért képesek fél órán keresztül imádkozni. Hiszen ennek a hétnek a hét végéjén lesz advent első vasárnapja, ahol meg tudjuk gyújtani az adventi első fényt. Ez egy gyönyörű időszaka az életünknek, végre vége van a 62 napos nehezítettségünknek és kihívásokkal teli időszaknak, és elkezdhetjük a belső fényünk növelését. Erre a hétre angyal 2 kurzusra várom azokat az angyalkákat, akik már az első kurzust elvégezték. Az új hold ebben a hónapban 12-én lesz, és 27-én pedig a tele holdnak adhatjuk át mindazt, ami teherként, visszahúzó energiaként vagy élettérként felismertünk az életünkben. Hogy minél szabadabban, minél több szabad tárhellyel tudjuk az új évet fogadni. 22-e a téli napforduló, sorsfordító a mi életünkben is, hiszen ezzel a nappal kezd el növekedni a fény az életünkbe, és ezt követően érkezik meg karácsony szent éjszakája 24-én. Ettől a naptól kezdődően 14 napon át meditációra, online meditációra hívom és várom azokat az angyalkákat, akik már szellemi úton járnak, és el tudják mondani, hogy a bizonyos utat már megtettek, és szeretnének fejlődni, szeretnék az attól a naptól, január 6-áig beáramló új energiákat beépíteni, befogadni. Bővebben a múlt havi csillagjegy üzenetekben beszéltem erről a meditációs lehetőségről, és hamarosan írom a napi hírekben, Facebook posztokban is. 31-ével elköszönünk az évtől. Én ezen az éjszakán minden évben Szent Mihály arkangyal következő évre vonatkozó üzenetét fogadom, ami nem jóslás, hanem iránymutatás, útvezető, a iránytű a következő évhez, annak a szellemi feladataihoz. Köszönöm szépen, hogy mindezt elmondhattam, és továbbra is ajánlom a 10 perces térítésmentes konzultációt minden korosztálynak, de különösen a 40 év körüliek figyelmébe ajánlom, mert ti vagytok azok, akik most nagyon aktívak, és elképesztő leterheléssel élitek az életeteket. Tehát fontos, hogy tudjatok magatokról, legyen rólatok a szellemi küldetésetekről ismeretetek. Köszönöm, hogy elmondhattam a decemberi üzeneteket. A Jóisten hite, az angyalok kísérő oltalmazó szeretete legyen veletek, áldott, békés, gyönyörű, szeretetteljes karácsonyi ünnepeket, fényszületését kívánom mindenkinek. Sziasztok!